Szép jó reggelt mindenkinek! Remélem útra készen álltok. Ma Anglia legkisebb citynek nevezett városába teszünk kirándulást. Gyertek, tartsatok velem! A város története egészen a római időkig nyúlik vissza. Kezdetben kisebb római település volt. Ez a hely az itt felszínre törő források miatt vált településsé. Welsh nevét a katedrális közelében található forrásokról kapta. A városban 3 kút található, amelyeket Szent András tiszteletére állítottak. Egy a piacon, 2 pedig a katedrálisnál, a püspöki palotában. Wales jelentősége az angol szászok uralkodása idején nőtt meg, amikor itt lelkészegyházat alapítottak. Később a város a ruhagyártás és a kereskedelem központja lett. A 17. századi angol polgárháborúban is fontos szerepet játszott. Míg a 16. és 17. században a ruhagyártás visszaesett, Wales mindig is megtartotta piaci fókuszát. A 19. században például itt volt Nyugat-Anglia legnagyobb sajtpiaca. A város közlekedési kapcsolatai is javultak, és a 19. században Wales 3 különböző vasútvonallal rendelkezett. Sajnos ezek a vasutak 1964-ben bezártak, így a város vasúti összeköttetés nélkül maradt. A városban található katedrálist is Szent Andrásnak szentelték, és gyakran a legköltőibb és az egyik legszebb angol katedrálisnak tartják. A Wales székesegyház 1176 és 1450 között épült egy korábbi 705-ben felállított templom helyére. Ez a székesegyház a legkorábbi gótikus stílusú angol székesegyház. 46 méter széles nyugati homlokzatán több mint 300 faragott szobor található. A Monmouthi lázadás idején 1685-ben a lázadó hadsereg megtámadta a katedrálist és megrongálta a nyugati frontot. A tetőn talált ólomból golyókat készítettek, betörték az ablakokat és összetörték az orgonát. A lázadás után Wales volt a Bloody Assizes végső helyszíne 1685. szeptember 23-án. A csak egy napig tartó ideiglenes bíróság több mint 500 férfit ítélt el. Többségüket halálra ítélték, másokat pedig a király barátainak adtak, akik eladták őket rabszolgának az amerikai cukorültetvényekre. A katedrális harangtornyaiban 10 harang van. Súlyuk 399 kg-tól 2834 kg-ig terjed. A tenort, a legnehezebb harangot Harwellnek hívják.
A Veleszékes Egyház 10 harangegyüttese, a világ legnehezebb harangjai. Return us to the facing altar to say together the Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Ghost, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and sitteth on the right hand of God the Father Almighty.
saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. A templom belsejét különféle faragványok díszítik, és itt található az egyik legnagyszerűbb Misericord készlet egész Angliában. Ezek bibliai jeleneteket, állatokat és sokféle dolgot művelő embereket ábrázolnak. A Misericord egy kis faszerkezet, amelyet a templom összecsukható ülésének alján alakítanak ki, és az ülést felhajtva polcként szolgál, hogy megtámassza a részben álló helyzetben lévő személyt a hosszú imaidőszakok alatt. A templom belsejét a kora angol gótika megtestesítőjének tartják. A torony alatt egy másik figyelemre méltó építészeti elem található, amelyet Szent András kereszt íveként emlegetnek. Megépítették a központi tornyot, amelynek a tetején egy ólomborítású fatorony állt. De mivel az alapok nem voltak stabilak, nagy repedések kezdtek megjelenni a torony szerkezetben. A teljes összeomlástól való félelemben többször is próbálkoztak belső megerősítéssel és támasztékkal, míg nem a híres ollóíveket William Joy kőművesmester a helyére nem helyezte megoldásként. A Walesi katedrális Jesse, vagyis Isaiah ablaka a 14. századi ólomüveg egyik legcsodálatosabb példája Európában. A zöld és arany domináns színeiben látható ablak az Isai családfát ábrázolja. Krisztus családját és őseit mutatja be. Körülbelül 1340-ből származik, és korát tekintve még mindig feltűnően épp. Szerencsére az ablak túlélte az idők és a brit történelem viszontagságait, az angol polgárháború alatti pusztulástól megmenekülve. Így ma alapvetően azt látjuk, ahogyan középkori üvegezők megtervezték és megalkották, és ahogy őseink látták előttünk. Az évszázadok során természetesen voltak kényes javítások, és a II. Világháború idején is tettek lépéseket az ablak védelme érdekében. A híres Walesi óra a második legrégebbi óraszerkezet Nagy-Britanniában, és valószínűleg a világon is, amely eredeti állapotában található, és még mindig használatban van. Az eredeti szerkezet 1390 körül készült, és az óra számlapja a legrégebbi eredeti állapotban fennmaradt darab. Amikor minden negyed órában üt az óra, lovagok rohannak az óra fölött, míg a quarterjack a negyedórákat üti a sarkában. A plébánosi teremmel szemben lévő külső óra, amelyet alig több mint 70 évvel később helyeztek el, a belső szerkezethez kapcsolódik.
A székesegyház mellett található a Vicar Close, amelyről úgy tartják, hogy ez az egyetlen teljes középkori utca Angliában. A Vicar Close-t azért építették, hogy szállást biztosítson a plébánosi kórusnak, akik a székesegyház napi istentiszteletein énekeltek. A házak középkori ablakai és a kerti boltívek a jelek szerint a 19. század elejéig többé-kevésbé érintetlenül fennmaradtak, és néhány még ma is megvan. Az utca déli végén egy nagy terem és egy boltíves kapu található, amely a zsákutca főbejáratának tekinthető. A Vicar's Close ezen része a Wells katedrálishoz is kapcsolódik. Az északi végén kápolna és könyvtár található. Az érdekes az, hogy bár az évek során mind a 27 házban történtek fejlesztések és javítások, de semmi komoly nem történt, így lényegében ugyanazok maradtak, mint évszázadokkal ezelőtt. A Vicar's Close másik nagyszerű tulajdonsága az az optikai trükk, amelyet a 140 méter hosszú útszakasz hoz létre. Mivel a szélessége körülbelül 3 méterrel keskenyedik, és ha a déli végén állunk, sokkal hosszabbnak fog kinézni, mint ha visszanézünk a zsákutca északi végéről. Közvetlenül a székesegyház mellett található a püspöki palota és kert, amely több mint 800 éve ad otthont Bath és Wells püspökeinek. A palota építése 1210 körül kezdődött, miután Bath püspöke Jocelyn koronaengedélyt kapott rezidencia és szarvaspark építésére. A palotát a kápolna és a nagyterem építése követte. Később a 14. században hozzáépültek a falak, a kapuház, a várárok és a 15. században a püspöki ház is. Sajnos a nagyterem állapota leromlott, és 1830 körül pedig részben lebontották. A palotába a piac téren a püspökszemnek nevezett boltíven keresztül lehet bemenni. Azonnal látható a vizesárok és a kapuház a felvonóhíddal. A palota nem szokványos, egyházi épülethez képest, mivel árok és erődített falak védik. A bükkös hattyúk a vizesárok mentén szintén különlegesek. Megtanították őket arra, hogy a felvonóhíd közelében lévő harangon csengessenek, jelezzék, hogy éhesek, és etetni kell őket. Ha többet szeretnénk felfedezni, a püspöki palotába és a kertekbe jegyet kell vásárolni.
püspöki palota közelében a Silver Street mentén található a Bishop's Barn, az egyike annak a 200 ősi tizedes pajtának, amelyek a mai napig állnak az Egyesült Királyságban. A 15. században alapított tizedes istálló a püspöki palota részeként szolgált, és hírnevet szerzett azzal, hogy a királypárti csapatokat itt szállásolták el a gladiászézis idején. A régi dékánság mindegy 1,6 hektáros kerttel rendelkezik, amelyet középkori és későbbi falazat vesz körül. Ez a gyönyörű dékánság, amely a székesegyház mellett található, 1222 óta 62 dékánnak adott otthont. Most az épület eladó, ez egy fenséges és történelmi ingatlan, amely páratlan kilátást kínál a katedrálisra és számtalan felhasználási lehetőséget. Wales városában 5 alamizsna ház található, amelyek 33 egyszobás lakást biztosítanak lakhatásra szoruló idősek számára. Az 5 alamizsna ház közül a legkorábbi a 15. században alakult Bath és Wells egykori püspökének, Nicholas Babwith hagyatékának köszönhetően. A Babwith Almhouse a St. Cuthbert's templomkert mellett található. Az alamizsnás épületeket történetük során többször átépítették, de Wales lakói még mindig Babwith, Steele, Brick, Wise, Llewellyn néven ismerik őket. Itt található még a St. Cuthbert templom, Wales lenyűgöző plébánia temploma 15. századi paneles mennyezettel. A walesi koronát állítólag 1450 körül építették, eredetileg háznak, az akkori Beckington püspök megbízásából. Az épületet áthatja a történelem, 1695-ben William Penn látogatta meg, akiről Pennsylvániát nevezték el, és a 2007-es Hot Fuzz film forgatási helyszíneként szolgált.
egy történelmi kereskedelmi bevásárlóhely, nem túl messze a Wells katedrálistól. Szerdánként és szombatonként a helyiek szabadtéri termelői piacot hoznak létre, ahol helyi termékek, például friss zöldségek és méz kapható. Wells egy bájos hely, macskakövös utcáival, amelyeket középkori épületek, teázók, kocsmák és régi módi üzletek szegélyeznek. A város tele van felfedezni való történelmi látnivalókkal. Ha többet szeretnél megtudni a környék történelméről, látogass el a Wells és Mendip Múzeumba, amit egy viktóriánus gyűjtő alapított, és geológiai és természettudományi leleteket tartalmaz a Mendip hegységből. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!